A koronavírus járvány miatt március 11-én félbeszakadt a Diákolimpia idei versenysorozata, és az addig időpontig mindössze a versenyek 20%-ában sikerült bajnokot avatni. A Magyar Diáksport Szövetség a versenysorozat félbeszakítása óta azon dolgozott, hogy a jelenlegi korlátozásokhoz igazodva a lehetőségekhez mérten kárpótolja a sportoló, versenyezni szerető diákokat. Arra gondoltunk, mivel nem tudjuk ugye befejezni teljes mértékben a diákolimpia versenyrendszert, itt a 1920-as évadról beszélek, ugye júniusban fejeződött volna be, ezért arra gondoltuk, hogy mindenképpen valamilyen módon ezeket a sportágakat, amelyek itt a fő sportágaként jelennek meg a diákolimpia versenyrendszerben, vagy népszerűsítsük őket, és csináljunk olyan aktivitást, amivel bár ez nem konkrétan a diákolimpia, de nem mégis valami olyan eseményt találjunk ki, olyan lehetőséget, amivel életben tudjuk tartani, ha úgy tetszik, a diákolimpiai lángot, és akkor így találtuk azt ki, hogy akkor csinálunk kihívásokat, és 8 sportág esett a választás. Ezek a sportágak ugye a 4 darab labdás sportág, tehát csapatsportág, a labdarúgás, kézilabda, kosárlabda és a röplabda, és mellette az asztali tenisz, torna és az atlétika szerepel még, és ugye egy újfajta úgymond multisport kihívás is lesz majd, ez pont egyébként a kollégánk Dombi Rudi fogja megtenni, tehát azt gondolom, hogy mindenki megtalálja majd magát ebben 11-14 évesek tekintetéről, mert itt a 3-as, 4-es korcsoportot céloztuk meg, mert azt kell tudni róluk, hogy ők azok, akik a diákolimpia tekintetében gyakorlatilag több mint a felét kiteszik a diákolimpia indulók közül. Sziasztok, Szakmári Gréta vagyok, ez a diákolimpiai Game Time első röplabda kihívás. Röplabdában a Nyíregyházáról induló Szakmári Gréta, asztali teniszben a nyírbátori Majoros Bence az úgynevezett kihívó, de a futballista Vince Otto és Juhász Roland, valamint a kosárlabdázó Stúder Ágnes és a tornász Böcögő Dorina is igent mondott az MDS felkérésére. Nem nagyon találkoztam olyan emberrel, olyan élsportolóval, vagy nevezzük sztársportolóval, akik valamelyik felhívásunkra ne válaszoltak volna pozitívan, vagy álltak volna mellé. Itt mindenki segíteni akar jelen helyzetben, és most tényleg azért az rengeteget jelent, hogy mondjuk egy Lékai Máté vagy egy Hátra Noémi bemutat egy kihívást, mert azt gondolom, hogy bárki, aki a kézilabdázásban benne van, az ismeri őket, és motiválni is fogja. Ugyanúgy, mint mit tudom én, egy Nagy Ádám a labdarúgásban, vagy például a Baj Balázs barátom az atlétikában, hát most aki atlétikával foglalkozik, vagy atlétikát csinál, egy 10-14 éves gyerek, az pontosan tudja, hogy ki Baj Balázs is. És ez egy abszolút plusz motiváció arra, hogy hát idézőjelben ne csak egy kihívást lássanak, hanem egy olyan embertől lássák ezt, aki nagyon komoly dolgokat tett már le az asztalra a saját sportágában. Az egyes kategóriákban 3 nehézségi fokozatban 9-9 kihívást kell teljesíteni a diákoknak a tanév végéig, és a legaktívabbak díjazásban is részesülnek. A www.gametime.diákolimpia.hu weboldalon fönt vannak már egyébként ezek a kihívások. Itt azt kell tudni, hogy ez egy 5-7-es játék, amire invitáljuk a gyerekeket és a pedagógusokat. Az is nagyon fontos, hogy itt a pedagógusoknak is rengeteg feladatuk lesz, mert ők például azért kaphatnak jutalmat, hogyha minél több gyerek jelentkezik a játékra az iskolából, vagy ők jó eredményt érnek el, tehát a tanárok is kapnak. Különböző ilyen sportszerutalvány, korai regisztrációért például iPhone-t és PlayStation játékkonzolt is adunk, és különböző ilyen sportruházas sportszer vásárlási utalványokat lehet nyerni. Ez az 5 hét után fognak ezek a dolgok kiderülni, és természetesen ezeket, mivel a gyerekek pontokat gyűjtenek, ki minél több pontot gyűjt, annál nagyobb esélye van arra, hogy ezekből a nyereményekből részesülni tud.